Mindenki menjen félre, gyűvök! Az ugyanez, csak így. Ugyanez a Mili. Ó, de szép. Inkább mikro. Ez mikro, igen. Ez a legkisebb változat. Van, aki még kisebb. De ez már olyan, mint egy lég, már szobában is lehet. Simán. Igen, igen. Ez egy szép fogja. Kicsit elfúj. Arra nem nagyon mély. Az enyém megy az mindig csak az egy. Nem ména. Új, de rosszul néz ki ez a felhő, hallod? Aha. Már gyűvök. Nem ledorálnak véletlenül. Ne. Pillanat ide. Ah. Elmegyünk. Hát ez fúj. Aha. Na, hú, mit nézd ide? Hát most nézd oda. Ja, igaz, repültél. Szállj már! Azért tényleg átnézik. Ezt csináld meg. Hát inkább nem. Meg lehet vele, de nem merem. Csak annyit mondok, hogy most jelenleg 80% duaréten van minden. Így. Nálam. Hogy 80%? 80% duaréten van minden. Duarét nem 50%, nem 80. Annyira le van véve minden. Hát akkor nem 80, Ha nem? hanem 20. Vagy nem értsük egymást. Nálam mondjuk rá a felező, az mondjuk rá 50. Oj. Nálad most akkor... Nem, hogy viharba azok, hanem... Hello, Lili. Megjött a Lili. Lilliput. Rá, ez a NAFTA platformára rá kell állni. Ha úgy néz ki az én. Be ne nyomd. Jó.
Szél inkább, az a baj. Ez a Lil nem lett nagyobb? Nem. Csak úgy tűnik. Mert ezt kell csöpögni nagyobb. Lehet, hogy okosabb ötlet. Passzikám, szállj le! Annyira. A másik felé már nagyon fújja.